Az Egyesült Államok tartja magát az eredeti ütemtervhez, és augusztus 31-ig kivonja csapatait Afganisztánból, jelentette be az amerikai elnök tegnap este. Joe Biden szerint minden egyes nappal nő a veszély csapataik számára. Benkő Tibor honvédelmi miniszter az M1-en arról beszélt, a magyar katonák augusztus 19-e óta komoly helytállással végzik a kimenekítési feladatokat Afganisztánban. Hozzátette, a művelet akkor fejeződik be, amikor minden kimenekítendő embert hazahoztak. Napok óta nem változik a helyzet a kabuli repülőtéren. Afgán családok ezrei várakoznak arra, hogy feljussanak egy Afganisztánból távozó repülőgépre. Térdig állnak a szennyvízzel teli csatornában, és megpróbálják megvizsgáltatni papírjaikat a katonákkal. Ők azonban csak azokat emelik át a korláton, akik megfelelő papírokkal rendelkeznek az utazáshoz. 6 nap múlva mindenkinek el kell hagynia az országot, aki nem akar Afganisztánban maradni. Az amerikai elnök kedd este úgy döntött, nem hosszabbítják meg a határidőt. Jelenleg úgy tűnik, hogy augusztus 31-ig befejezzük az evakuálást. Minél előbb végzünk, annál jobb. A műveletek minden napja további kockázatokat jelent csapataink számára, jelentette be Joe Biden, de azért felkérte a Pentagont és a külügyminisztériumot, hogy dolgozzanak ki vésztervet a határidő módosítására. Az, hogy addig sikerül-e mindenkit kimenekíteniük, a tálibok együttműködő készségétől függ, hiszen kedden már kitiltották az afgánokat, amíg amerikai felügyelet alatt álló repülőtérről. Ezt azzal indokolták, hogy a nagy tömeg miatt életveszélyessé vált a helyzet a repülőtéren, és az embereknek felesleges az életüket kockáztatniuk, hiszen, mint mondták, érvényes útlevéllel a szövetségesek távozása után is bárki elhagyhatja az országot. A tálibok augusztus 15-i hatalomátvétele óta az amerikai légierő és szövetségesei segítségével 71 ezer ember hagyhatta el az országot, és hamarosan megkezdődik a csaknem 6 ezer amerikai, 1000 brit és több száz további NATO katona kimenekítése is. A magyar katonák és mások biztonsága miatt továbbra sem közölnek részleteket a folyamatban lévő afganisztáni mentőakcióról. Erről beszélt az M1-en a honvédelmi miniszter. Benkő Tibor közölte, a művelet akkor fejeződik be, amikor minden kimenekítendő embert hazahoztak. Megerősítette, a művelet európai összehasonlításban is megállja a helyét, amelyhez hozzájárul a magyar katonák felkészültsége, bátorsága, valamint a rendelkezésükre álló technikai képesség is. A magyar katonák végzik a munkájukat, a feladatukat, szedik össze az érintett családokat, akiket mi ki szeretnénk onnan menekíteni. Nagyon komoly, becsületes munkát végeznek, nagyon nagy helytállással, bátorsággal teszik mindazt, amit tesznek. A repülőtér környékén elszabadultak az árak. Az üzérkedők 1 liter vízért 40, 1 tál rizsért pedig 100 amerikai dollárt is elkérnek.